Edzeni indulok ma. Felveszem a cipőmet. A táskám könnyű most. Kilépek az utcára. A levegő friss. Lassan megyek előre. A testem felébred. A mozgás jó érzés. Nem versenyzek senkivel. Magamra figyelek. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam utána. Tanulni kezdek ma. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan. Néhány szót ismétlek. Figyelek a hangokra. Nem értek mindent rögtön. Ez nem baj. Türelemmel haladok tovább. A tanulás időt kér. Lassan fejlődöm. Jó érzés tanulni így. Egy pohár teát készítek. A víz lassan forr. A bögre meleg lesz. Leülök az asztalhoz. Gőz száll fel. Jó az illata. Lassan kortyolok. A tea megnyugtat. Csend van körülöttem. Nem nézem az időt. Csak ülök itt. Ez a pillanat elég. Edzeni indulok ma. Felveszem a cipőmet. A táskám könnyű most. Kilépek az utcára. A levegő friss. Lassan megyek előre. A testem felébred. A mozgás jó érzés. Nem versenyzek senkivel. Magamra figyelek. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam utána. Tanulni kezdek ma. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan. Néhány szót ismétlek. Figyelek a hangokra. Nem értek mindent rögtön. Ez nem baj. Türelemmel haladok tovább. A tanulás időt kér. Lassan fejlődöm. Jó érzés tanulni így. Egy pohár teát készítek. A víz lassan forr. A bögre meleg lesz. Leülök az asztalhoz. Gőz száll fel. Jó az illata. Lassan kortyolok. A tea megnyugtat. Csend van körülöttem. Nem nézem az időt. Csak ülök itt. Ez a pillanat elég. Edzeni indulok ma. Felveszem a cipőmet. A táskám könnyű most. Kilépek az utcára. A levegő friss. Lassan megyek előre. A testem felébred. A mozgás jó érzés. Nem versenyzek senkivel. Magamra figyelek. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam utána. Tanulni kezdek ma. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan. Néhány szót ismétlek. Figyelek a hangokra. Nem értek mindent rögtön. Ez nem baj.
Türelemmel haladok tovább. A tanulás időt kér. Lassan fejlődöm. Jó érzés tanulni így. Egy pohár teát készítek. A víz lassan forr. A bögre meleg lesz. Leülök az asztalhoz. Gőz száll fel. Jó az illata. Lassan kortyolok. A tea megnyugtat. Csend van körülöttem. Nem nézem az időt. Csak ülök itt. Ez a pillanat elég. Edzeni indulok ma. Felveszem a cipőmet. A táskám könnyű most. Kilépek az utcára. A levegő friss. Lassan megyek előre. A testem felébred. A mozgás jó érzés. Nem versenyzek senkivel. Magamra figyelek. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam utána. Tanulni kezdek ma. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan. Néhány szót ismétlek. Figyelek a hangokra. Nem értek mindent rögtön. Ez nem baj. Türelemmel haladok tovább. A tanulás időt kér. Lassan fejlődöm. Jó érzés tanulni így. Egy pohár teát készítek. A víz lassan forr. A bögre meleg lesz. Leülök az asztalhoz. Gőz száll fel. Jó az illata. Lassan kortyolok. A tea megnyugtat. Csend van körülöttem. Nem nézem az időt. Csak ülök itt. Ez a pillanat elég. Edzeni indulok ma. Felveszem a cipőmet. A táskám könnyű most. Kilépek az utcára. A levegő friss. Lassan megyek előre. A testem felébred. A mozgás jó érzés. Nem versenyzek senkivel. Magamra figyelek. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam utána. Tanulni kezdek ma. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan. Néhány szót ismétlek. Figyelek a hangokra. Nem értek mindent rögtön. Ez nem baj. Türelemmel haladok tovább. A tanulás időt kér. Lassan fejlődöm. Jó érzés tanulni így. Egy pohár teát készítek. A víz lassan forr. A bögre meleg lesz. Leülök az asztalhoz. Gőz száll fel. Jó az illata. Lassan kortyolok. A tea megnyugtat. Csend van körülöttem. Nem nézem az időt. Csak ülök itt. Ez a pillanat elég. Edzeni indulok ma. Felveszem a cipőmet. A táskám könnyű most.
Kilépek az utcára. A levegő friss. Lassan megyek előre. A testem felébred. A mozgás jó érzés. Nem versenyzek senkivel. Magamra figyelek. Az edzés erőt ad. Jobban érzem magam utána. Tanulni kezdek ma. Leülök az asztalhoz. Kinyitom a könyvet. Olvasok lassan. Néhány szót ismétlek. Figyelek a hangokra. Nem értek mindent rögtön. Ez nem baj. Türelemmel haladok tovább. A tanulás időt kér. Lassan fejlődöm. Jó érzés tanulni így. Egy pohár teát készítek. A víz lassan forr. A bögre meleg lesz. Leülök az asztalhoz. Gőz száll fel. Jó az illata. Lassan kortyolok. A tea megnyugtat. Csend van körülöttem. Nem nézem az időt. Csak ülök itt. Ez a pillanat elég.